Megkezdődött a lenyűgözően szép cseresznyefa virágzás nagykörűben. A világ számos pontján, így hazánk cseresznyés kertjében is cseresznyevirág fesztivállal ünneplik a pompás látványt. A hagyományokhoz hűen ilyenkor megtelik a falu régi piactere helyi árusokkal, akik cseresznyéből és sok más helyben termett gyümölcsből készült finomságokat kínálnak a járókelőknek. Csonka Ildikó boszorkány konyhájának színe javát megkóstolhatták az arra járók. Van egyszer a banáncs, kivis, citromos, van az áfonyám, van a banáncsoki, füge, rebarbarás, kivis, zöldió, rózsaszilva, akkor itt van a fehér csokoládé és epellekvár. Az azért különleges, mert tejszínhabbal a gyerekek nagyon imádják. Bár a márciusi tél némi aggodalomra adott okot, szerencsére nem fagyott el a cseresznye nagykörűben, mondták a termelők. Nagyon szépen kivirágzott a fáink, és folyamatosan virágzanak, lehet látni. Időben van, tehát nincsen elkésve. Abszolút, úgyhogy reméljük, hogy sok termés lesz. A cseresznye számára kedvező talaji és éghajlati feltételek már a középkorban is megvoltak a körüli medencében. Nem véletlen, hogy a mai napig minden család a gyümölcsből él a faluban. Nagykörűben nincsen olyan család, akinek ne származna a jövedelme a cseresznyéből, meghatározó jelentőségű jövedelemből. Mindenki részt vesz. A falu családjainak szerintem több mint a felének van nagyobb méretű cseresznyése, de mindenki dolgozik a cseresznyében, vagy szedőként, vagy feldolgozóként, vagy kereskedőként, de nincs olyan család, akinek az életét ne hatná át. Nem csak gyümölcsöt, hanem kecskesajtot is kínáltak a termelők a helyi piacon. A cseresznye után ugyanis a nagykörüli sajt népszerűsítése is elkezdődik a településen. A Kis-Közép- és Agrárvállalkozók Sajtkészítők Egyesülete, a Magyarországi Sajtút Hálózat építésén fárad ezek is dolgozik, a borutak mintájára. Ez egy turisztikai attrakcióként működne az országban. Már 3-4 sajtútállomás működik, többek között egy egyeken, és június 9-10-én itt a cseresznyevásár alkalmával avatnánk föl a nagykörüli sajtútállomást. A szombati cseresznyevirág ünnep a virágzástól befőzésig programsorozat része, mely egészen októberig tart. A következő rendezvényt, Nepomuki Szent János napját májusban tartják.